lábomra vigyázzatok. Gyertek, na! Gyertek már, gyertek gyorsan! Hát egy filmbe zöld bele. Nem lehet, úgy tegyük, hogy kerüljük ki legalább. Nem fog tudni. Engedjük-e? Incset, hogy menjen. Incset, hogy jöhet? Belefér a... Adjátok hozzá majd a végösszeghez az azt. Előtt! Még jön egy autó, gyorsan. De elmenj az, tegyétek enni, elviszem meg én ezt, kikerül. maradj. Vidd el, na ez az ember. Vidd el. Gyertek, na! Kettő is. Gyertek már! Egy fénykép, na! Menj. Fényképet kérünk! Én fölteszem a YouTube-ra, szerencsére az én képen nem kerül bele. Én egyáltalán nem akarok a Facebookba kerülni. Te nem. Én sem. De szerintem ki tudnak kerülni, úgyhogy nyugodtan maradhatunk. Na, most Na mosolyogjatunk.